A könyvtárban minden történet új életre kelhet. Itt nem csak olvassák és hallgatják a történeteket, hanem alakítják is őket. Szavakkal, mozdulatokkal, önfelett nevetéssel. A mesefoglalkozásokon a gyerekek olvasnak, feladatokat oldanak meg, játszanak és alkotnak. A népmesebetélkedőkön a gyerekek játékosan fedezik fel a mesék kincseit, csapatban gondolkodnak, és a mesék világán keresztül próbálják ki tudásukat és kreativitásukat. A modern eszközök segítik, hogy a mese új formában szólaljon meg, a történet megértése lendületet kapjon. A könyvtárban a gyerekek szabadon mesélhetnek. A mesefalnál saját történeteket találnak ki, éppen ahogy a képzeletük diktálja. Itt nincsenek jó vagy rossz történetek, csak képzelet, öröm és közös élmény. A mese erkölcsi útmutatást nyújt, közösséget épít, önbizalmat ad és fejleszti a kommunikációt. A könyvtár így válik a tanulás és az élmény helyszínévé.